Fuck. Szóval nem lehet kijutni a vödörrel. De ez is egy ending. Szóval a vödröt... Stanley thought to himself. Am I sure that the orders stopped coming in? Ez is új. How is that possible? They never stopped. Surely I was mistaken. No, the orders were still missing. For now. És nem tudom, hogy ez tökéletes időzítés volt-e, vagy akkor mondja, hogy hogy tényleg megálltak a rendelések, mikor idejövök a géphez. De zseniális volt. Ezt sem mondta még. Az employee lunch után elmegyünk egyenesen, és megint leugrunk. És aztán utána van az a lehetőség is, hogy megint csak rámegyünk, de nem ugrunk le, hanem megnézzük, hogy hova visz át. Oda átvisz magasra. Jó. Viszont össze akarom gyűjteni a figlit. Figlinek fogom hívni, engem nem érdekel. Stanley did not question why or how this bucket was speaking to him. It should have alarmed him, of course, because buckets can't talk. Dehogy nem. Stanley chose not to think about Vödrök this beszélnek, nem obvious tudod? fact. He was firmly convinced that the bucket had spoken to him, and he unthinkingly did whatever the bucket asked. Most lesz a szarja egyébként, hogy leugrottunk. Nem nagyon érdekli most, jelenleg. Várj, ez az ajtó nem nyílt ki? Bár ez kikardos, nem nyílt ki. Jó, szétadom. Danger everywhere. Danger. Várjatok! A izé is erre van? Az az ajtó, tudjátok? Mi mondja, hogy nem lehet bevinni vödröt. Az is erre van? A no bucket room. Oda mindenképpen bemegyünk vödörre. No, stop! Look there on the wall, you see? There's a sign right there. Ja, ez It az. says no buckets past this point. Nem érdekel. Stanley, how could you think it was okay to bring the bucket here? Unless... What if the problem is that you actually don't know what is a bucket and what isn't a bucket? Nem tudjuk, mi az a vödör. That would És explain mi a nem lot about vödör. your behavior up to this point. Which, if that's true, well, my goodness, I think we have to do something about it. This misunderstanding could have dire consequences on the entire rest of the game if not addressed quickly and properly. Nyugodjál meg, semmi So baj much of nincsen. the impact of the story is dependent on your understanding of what is and isn't a bucket. Please, tudom, hogy... step in here for a moment. Nem. Én oda akarok bemenni. Azt mondja, hogy nem tudjuk már megkülönböztetni, hogy mi vödör és mi nem. És ez probléma. Fuck you. Akkor jó, legyen. Játsszuk a te játékodat. Ha már nem tudunk Rocket League-ezni. Is this a bucket? Miért néz ki úgy, mint egy game show amúgy? Now then, I'm going to run you through some test scenarios Mert and az. you'll tell me whether or not the thing I'm showing you is a bucket. Simple enough, right? This should tell us everything we'll ever need to know about what is or is not a bucket. Mi a vödör? Okay, let's begin. Mi vödör és mi nem vödör? Mi az a vödör? Item 1. Is this a bucket? Rá is nyomták a milliómos zenét, hallod? Szerintetek ez vödör? Mi van, ha sokáig gondolkodok? Nagyon jó kérdés. Mert hogyha ez egy vödör, és ami nálam van is egy vödör, akkor lehet, hogy én is egy vödör vagyok. Viszont ha az nem egy vödör, és ez egy vödör, ami nálam van, akkor még az is lehet, hogy ti is vödörök vagytok. Szerintem ez egy vödör. Incorrect. It is a hologram of a bucket, not an actual bucket. Fuck you. Item 2. Is this a bucket? Adott a telefon segítséget vagy közönséget? Nem ad. Igen vagy nem van. Haló? Nincs is itt senki amúgy, nem is néz minket senki. Haló? Lehet kérni segítséget? Jó, az előző az egy hologram volt. Egy vödörről. Ez egy vödör? Most ez az lesz, figyeld. Ez egy vödör. Incorrect. Nem vödör. It is a 3D printed recreation of a bucket, not an actual bucket. Oké. Ez egy 3D nyomtatott vödör volt. Nem egy igazi vödör. Item 3. Is this a bucket? Más a nyele? Vagy micsoda? Várjatok. Akarom kinyitni a harmadik szememet. Egyszer csak eltaláljuk. Ez egy vödör. This is a bucket. Nice. Tudtam, hogy ez egy vödör. Legyen ön is vödör. Is this a bucket? Simán. Ez a legyen ön is vödör. Vagy legyen ön is traktor ez esetben. Ez egy vödör?
Nem, ez nem egy vödör, ez egy traktor. Traktor egy vödör? Srácok. Vágóóra traktor egy vödör? Legyen ön is vödör. Én azt mondom, hogy ez nem egy vödör. Correct. Nice. This is a tractor and not a bucket. To be honest, I just sort of put this one in here as a gimme, but I was starting to get concerned that even this might be too much for you. Hagyjad Thank már. you for not making me look like an idiot. Nagyon szívesen. De ő csinál belőlünk hülyét egyfolytában, és akkor azt mondja, hogy kösz, hogy... Is this a bucket? Most kivitte a traktort, és behozott egy másik traktort. És megkérdezte, hogy ez egy vödör-e. Mi arra enged következtetni, ha az előző egy traktor volt, hogy át akar verni. És ha ez egy vödör, ez egy igen nagy vödör. Nem tudom. Nem tudom, srácok. Én már nem tudom, hogy mi vödör és mi nem. El vagyok veszve teljesen. Vágó úr, ez egy vödör. Jelöljük meg az igen. Végleges. És eltaláltam. Ez egy vödör, basszeg. Nem látom. Vak vagy? Vagy mi? Jesus Christ. Item 6. Is this a bucket? Igen. Trick question. Both. Gotcha. Mindkettő. Vödör is, meg nem is? Mi az, hogy mindkettő? Hogy lehet valami vödör is, meg nem is? Nem találja a kövi itemet. Semmi értelme nincsenek a játéknak. Szétadom. Okay, you and I both know there isn't anything here, and I don't appreciate the implication that nothing is a bucket when we both clearly know that a bucket is something, and therefore nothing could possibly be something. Unless, in your twisted mind, have you somehow convinced yourself that a bucket is nothing? Nem. Answer me straight, Stanley. Do you believe that nothing is a bucket? Most azért tett fel kérdést, mert megnyomtam a semmire az igent? Én nem hiszem, hogy a vödör az semmi. A vödör az valami. A semmi is lehet valami, sőt, a semmi az valami. De nem minden valami semmi, sőt, semmilyen valami semmi. Mert ha valami, akkor nem semmi. Várjál. A vödör az valami. Az nem semmi. Ez nem semmi. Nem. És valami vödör? Tehát az nem lehet, hogy semmi nem vödör. Hát itt bemutatott 6 itemet, abból 3 vödör volt. Plusz 1 a traktor, ugye? Nem. You know what? I'm too confused to even sort it out. De tök egyszerű, nem értem, mi bajod van. What is a bucket? What isn't a bucket? Én vagyok a vödör. I could answer these questions with confidence. And yet now I'm somewhat adrift. Na látod? Do any of us know what a bucket is? Megzavartuk. Am I a bucket? Lehet? Hogy te... Stanley, I can't keep doing this. I'm losing myself, and myself was all I ever had to begin with. I'm afraid the bucket is threatening to tear our relationship apart. Nem. I can't have that. Semmi baj nincs a vödörrel. I'm going to erase all buckets Nem. from the game entirely. Ne. Okay, here we go. Kitörli az összes vödröt a játékból. Nem. Rányomtam a nemre pedig. Most, hogyha nem lesz ott a vödör. Is everything gone? Why did everything disappear? Wait, was everything a bucket? Minden vödör Every volt. single thing in the game was a bucket. Oh my God, I had no idea. Kitörölt minden vödröt, és így mindent Except kitörölt. me. I'm not a bucket after all. And you, Stan, Ő nem vödör. you're still here. You're not a bucket either. Én sem vagyok Oh, vödör. this is wonderful news. Nem, mert a vödör bennem van. Yes, I actually feel much more at ease right now. It's delightful to get some clarity on that issue, but it doesn't change the fact that we haven't got a game. So, tell you what, I'll reset everything and we'll put back all of the buckets, okay? Jó, And kösz. we'll know that it's all a bucket. But if you run into anyone else, maybe don't mention that. Nem mondjuk ezt Who senkinek, hogy knows minden what that vödör. information might do to a person. All right, here we go. The end is never the end, is never the end, is never the end. Jó, igazából, oké, újraindítottuk, és most még megvan minden vödör, mert amúgy minden egy vödör. Ez a mi kis titkunk marad, tehát erről nem fog tudni senki, srácok, hogy minden egy vödör. A vödör az nem semmi, és nem is csak valami, hanem minden. Kened? Na, álljatunk meg egy pillanatra. Most engem nem érdekel, bemegyek a piros kék ajtóhoz. Most már nem mondhatja egyébként, hogy nem vihetem be a vödröt azon az ajtón, amire rá van írva, hogy ne vidd be a vödröt, mert minden egy vödör. Szóval az ajtó mögött már vannak vödrök. Szóval
Fuck you. Szóval igazából oda viszem a vödröt, ahova akarom. Ugye a játékon kívül kivéve, tehát kijutni nem tudunk vele. Sajnos, nem engedik ki. Túl nagy az ereje. Viszont itt, a játékon belül oda viszem a vödröt. Jaj, figyelni kell. De oda viszem a vödröt, ahova akarom, mert minden vödör. És a vödör minden. Szóval beviszem a vödröt. Shut up. Shut the fuck up. Most beszéltük meg. Most mentünk végig rajta, hogy még a traktor is egy vödör. Nem érted? Nem engedd be. De nem áll. Most beszéltük meg, hogy rajtad meg rajtam kívül minden vödör. Nem? Nem fogom még egyszer végigcsinálni, legyen ön is vödröt. Akkor vödör nélkül kell oda mennünk. Muszáj. Én nem akartam ezt csinálni, de muszáj. Wait, no. This isn't the right office, is it? Is this Stanley's office? Miről beszélsz? Mi az, hogy isn't the right... 427-es. Mi az, hogy nem a megfelelő? Mi volt odaírva? Mik ezek? The end is never the end is never the end? Mi történik? Azt mondja, ez nem a megfelelő iroda. Mi az, hogy nem a megfelelő iroda? Ha? Ne beszéljél hülyeségeket, légy szíves. Nem szabad magunkkal vinnünk a vödröt. Én nem hittem volna, hogy valaha ilyet mondok, de nem vihetjük a vödröt. Sajnálom. Ez lesz a legijesztőbb run valaha, de nem vihetjük a vödröt. Vödörrel nem lehet bemenni. És ott van egy figli. Muszáj oda mennünk. Jó, megint a izé van. Az eredeti szöveg. Ha nem a vödörre jövünk akkor. I really do want to help you, to show you something beautiful. Azért nem engeded át a vödröt, mi? Mert jót akarsz. Fogd be inkább. Give me a chance. Now listen carefully, this is important. Stanley walked through the red door. Ott a figli. Ott a figli. A piros-kék. And there it is. The last Stiggly Wiggly. Savor this moment, Stanley. Stiggly Wiggly. Más se tudja, mit beszél. This is doing something just for the sake of doing it. Where so many people expect to be rewarded for the most trivial achievements, you've insisted that a job well done is its own reward. I would tell you that I'm proud of you for collecting them all, but that would be like a reward, and we can't have that. So, instead I'll just say, it's done. We're all done here, and now we can go to whatever the hell you were doing before you hunted for figurines. És komolyan nem ad semmit amúgy. Nem tudom, mert amúgy ki vannak nyomva izék, várjál. Muszáj, hogy adjon valamit. Összegyűjtöttem mind a 6-ot. 6 figlit. Stiggly figlit. Nem, úgy nem ad semmit. Fuck you then. Még azt sem tudtam mondani, hogy well done, mert az valamiféle jutalom lenne. Szóbeli jutalom. Istenem. Akkor ezt a részét a runnak innentől a piros-kék ajtótól nem is tudjuk csinálni a vödörrel, mert ide be se lehet hozni a vödröt. A kék ajtósot azt megcsináltuk a múltkor. Végig kék ajtó. Mentünk be. Most megcsináljuk a pirosot akkor. Mi van, ha tényleg a piroson megyünk be? Vagy először bemegyünk a kéken, és amikor a nyilas... Perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. I still don't think we're communicating properly. Most megyünk be a piros ajtón. Stanley walked through the red door. Remélem nem. Jó van, nyugodjál meg. Ne kapja idegbe. Oh, thank God you are willing to listen to me. Do you see that I really have wanted you to be happy all this time? The problem is all these choices. The two of us always trying to get somewhere that isn't here. Running and running and running, just the way you're doing right now. Körbe-körbe futkozunk. Don't you see that it's killing us, Stanley? I wanted to stop. We would both be so much happier if we just stopped. Megállok. And I think I have a solution. Here, let me show you. Miről beszélsz? Na mondjad akkor. Nem ám itt körbe-körbe futkozunk. What do we want? What are we looking for? Nem tudom. Te hoztál ide. Tőlem kérdezed, hogy mit akarunk, meg mi legyen. Mit tudom én, mi legyen? Here. Yes. Oh, it's beautiful, isn't it? If we just stay right here, right in this moment with this place, Stanley, I think I feel happy. I actually feel happy. Én is boldog vagyok, jó. Be vagy állva, vagy mi van veled? Hol vagyunk? Mi az a sok fény? Miért lett ilyen boldog minden hirtelen? Nincs vele bajom, nem azért. Nekem tetszik. Még több fény. Ez nagyon átment 420-ba, srácok. Tiszta trip.
Még nem akarok leugrani, lefogok amúgy. Megvárom, mi történik. Azok nem csillagok, azt hittem az űrbe vagyunk, de nem. Ez a hely sokkal jobb annál. Zseniális. Zöld fények. Ti is érzitek azért, nem? Sarki fényt magatokban, meg a vödröt. Hiába nincs velünk a vödör. Érzitek a boldogságot, a beteljesülést. Nem tudunk amúgy leugrani. Ez a hely maga a nyugalom. Wow, micsoda. Igen brutálul néz ki amúgy. És jó az az ambience music amúgy. Régen ilyenekre aludtam el. Mindegy. Nem maradhatunk itt örökre, srácok. No, wait. Where are you going? Visszamegyek. Hallottam a hangján, hogy nagyon feszült. Nem tetszik neki. Muszáj. Sajnálom. Oh no. Stay away from those stairs. If you hurt yourself, if you die, the game will reset. We'll lose all of this. Elvesztjük a boldogságot? Meghalunk? Ezt tudod, miért kapod amúgy? Please, no, Stanley, let me stay here. Don't take this from me. Befogod a szádat. Stanley, think about what you're doing. A pofádat befogod. Ezt tudod, miért kapod? Fölrobbanós endingért. Amikor konkrétan szana széjjel robbantottál nukleáris fegyverekkel. Érted? És még röhögtél is rajta. Ezt azért kapod. Aztán könyöröghetsz. Nem érdekel. No! Oh, thank God. You lived. Nem haltunk meg? Worried there for a moment. What? Now, no. No, what are you doing, Stanley? Please, I'm asking you not to take this away from me. I can't go back to what I was before. If you die, we'll both go back. Why are you doing this? Shut up! Én irányítok most. Én vagyok a narrátor. Én mondom, hogy megy a sztori. Halál. Stanley, let's go back to the other room. Nem. Can you do that for me? Nem. My God. Is this really how much you dislike my game? Hát azért, na. You throw yourself from this platform over and over to be rid of it? You are literally willing to kill yourself to keep me from being happy? Nem a játékot utálom, hanem téged. Akarom mondani, nem utálok én semmit és senkit. Csak kíváncsi vagyok, mi történik, ha meghalok. Or maybe you're just getting a kick out of it. I don't know anymore. Nem hat meg a szomorú hangod. But I guess that was too much to ask. Looks like you wanted to make a choice after all. Igen. Well, Choice. this one is yours. Ez kell nekem. A döntés hatalma. Te meg ne beszélj ilyenekről, hogy jól kijönni azok után, hogy széjjel robbantottál. Amúgy. Csak mondom. Te ki, bagoly, verép. Érted? Most érzem, hogy meghalunk. Is it over? It's going to restart, isn't it? I'm going back. Yep. De emlékezz, haver, the end is never the end. Várjatok egy pillanatot. Az előbb is... Azért mondta az előbb, hogy nem ez az jó irodalom, mert nem voltak itt a lufik? Vagy akkor még itt voltak a lufik? Most már nincsenek itt a lufik. Hova tűntek a lufik? Mi történik? Várjatok. Most nem beszél. Nem mond sem. Mit? Eltűnt a narrátor megint? Stanley, I'm sorry, but I have to put a pause on things. It's those figurines. Those figglers. I haven't stopped thinking about them since you nabbed every last one. Wasn't it just the most intrinsically fulfilling moment of your entire life? Mégis ad valamit? Didn't it fill you to the brim with inner richness? Yes, I know we're supposed to be telling a story, but won't you please indulge me with one more trip back to the memory zone? I would love nothing more than to revisit the figurines. Just one more time. Oké. Azt mondja, hogy vissza akar térni, meg akarja nézni újra a figurinákat. A figliket. Stigli figliket. A memory zone-ba. Now remembering when Stanley found the collectibles. Ja, hogy konkrétan akkor erre van most a memory zone? Csak erre? Ja nem, jó, itt van minden egyébként, minden más is. Ami eddig itt volt. Csak gondolom kiegészítette akkor. Ja, most itt nem is lehet bemenni. Várj. Azt hittem vödröt látok, nem? Már képzelődök, már mindenhol vödröket látok. Here's where it all began. Itt kezdődött. The first collectible. Ott az első. Back then we had no idea of how many of them we'd find. Sure, it said 6 right there on the screen, but how could we know for certain? We were so innocent. We'll never be like that again, Stanley. Hát igen. Hé. Mi van itt jobbra? Mi van ott jobbra? 7/6.
Figyeljél oda. Abban a minutumban. Összesen összegyűjthető 6, összegyűjtött 7. Ez már érdemel egy achievementet. Ugye? Hát egy pillanatot. Micsoda? Van még egy. And here was a second Stanley. Stanley, Figli. Back then I had no faith in you to find any of them, let alone Stigli Figli. but you continue to surprise me in 8 all per sorts 6. of mundane, unremarkable ways. És bemutatja az összes helyet, ahol Stigli Figlit találtunk? Már is tudok beszélni. Okay, let's do a little quiz. Which of these rooms was the room you found your third mini Stan? Can you remember? A budi, azt hiszem, ugye? A budi volt. A boss's office utána jött. Én azt hiszem, ugye? Jól emlékszem? A WC-be találtuk meg a harmadikat. Hey, that's exactly Yep. right. It was here in the boss's bathroom. It was the third one. 9 per 6. Picked it up, and then after that, you had 3 of them. I'm glad these moments are so crystal clear in your memory, but I shouldn't be surprised. After all, science tells us that it's impossible to forget your third time doing anything. Tényleg? Ez approved, srácok? Hogy a harmadikat soha nem felejted el? Bármit csinálsz? Bármiből? A harmadikat? Igen, mert az Let's első... see, what came next? Az első az emlékezetes mindig, de még fogalmat sincs, hogy milyen és mit csinálsz, ezért talán hazy egy kicsit. A másodiknál már nagyjából tudod, mit csinálsz, de már nem teljesen új. És a harmadikra jutsz el oda, hogy esetlegesen felfedezed új feature-jeit annak, amit csinálsz, de már pontosan tudod, hogy hogyan, és hogy mit. Ez Oh szerintem yes, we found a figly in this pink room. Oh well, I can't actually say I remember lehet, hogy being túlanalizáltam present, amúgy. but it's here in the memory zone, so it must have happened. Nem történt ilyen, nem volt semmilyenféle pink room. Rosszul emlékszel, haver. Azt mondja, hogy biztos, hogy megtörtént, mert itt van a memory zone-ba. Akkor ez meg az a példázat lesz, hogy az agyunk kreál emlékeket. De ugye mi alapján? Nem úgy történik. Vagy történik. Mindegy, én fölveszem ezt a Stigli Figlit, bár ilyen nem történt, de 10 per 6 kreáltunk egy emléket a semmiből. This was the 5th mini Stan, and this one was really something special. It was in the warehouse. I remember it so clearly. In fact, because this one is particularly special to me, I made a little video to commemorate the occasion. Enjoy. Video. How you found by the narrator. Konkrétan egy videó. Remélem copyrightos. És leszedik. It's Minister number 5. Istenem. Jenny. Narrator. Starting Stanley. Takes you back, doesn't it? I spent a lot of time making that video, but it was 8 minutes I wouldn't have spent on anything else. Sok időbe telt, mire megcsinálta, de a legjobban teltett 8 perc. Igen, visszavitt ez engem is, ilyen nagyon nosztalgikus volt ez a videó. Főleg azért, mert ilyen Windows Movie Maker beütése volt amúgy. Piros, kék ajtós Stanley figurine. And then, Stanley, then we came to the last collectible, the final figurine, right here by the red and blue doors. Igen. This memory is the most distinct and clear in my mind, perhaps because it was the one that happened more recently than all the others. Who Jogos. can truly say how the mind works? All I know is that this is the moment where you picked up a figly and I thought to myself, yes, that's all of them. They're all collected. It was a moment unlike any other. Yeah. Except for the other moments picking up figurines, which it was exactly like. Ugyanoda visz a két ajtó? Annak örülök, nem kell választani. You are in the present. Reménykedtem benne úgy, hogy nem a múltban és a jövőben. Ja, várj, arra van a múlt. Ez is igaz. Teljesen jogos. Most a jelenben And vagyunk then viszont. there was no more. Because we've caught up to the present moment. Nothing left to do but move onward into the future. Goodbye, memory zone. Goodbye, memory zone. A tévé amúgy azt mutatta, hogy... No, I'm not done. I'm not ready to move on. Stop the loading screen. Isn't there some way we can stay here, keep enjoying these figurines? Let's just go backwards.
We'll do the memory zone again from the opposite direction. See how that feels. Nyugodjál meg. Azt mondja, újra akarja csinálni, visszafele. Most már töltőképernyőre is bepofátlankodik a narrátor. És amúgy láttátok, hogy visszafele ment a csík? Mikor mondta, hogy nyomjad ki a loading screen-t? Azt mondja. Úgy a tévén az van, amit látunk. Trippy. The room with the red and blue doors. Most újra összeszedjük minden. I must say, of all the figurines we looked at in our initial tour of the memory zone, this one is the most distinct and clear in my mind. Ez Let's hülye. keep going. I want more. Nem bír magával. Nem tudja elengedni ezeket a figurínákat amúgy. Meg ezt az emléket. Eleve a memory zone-t. És újra összeszedjük az összes Stiglit And figurint. here's where I made that video. Don't you remember the video? Igen, emlékszem a videóra. Yes, I love that video. Zseni ez a játék amúgy. Látszottam még egyszer, csak gyorsabban. Ez a pink, ez nincs, ez nincs. Still don't remember the pink room, Stanley. Én Still no se. memory of this one. Mert nem volt A azért. solid room. Nem volt azért. Nincs ilyen. Nem érted? Nem baj, összeszedjük azt is. Plusz egy. Minden ilyen rannál plusz egy szegli, figli, szegli. These really were a treat to hunt down. You know, if there had been any kind of reward for finding all of these, it really would have muted the intrinsic joy of collecting them. I'm very glad we resisted the temptation. Next one. Passza. Most már tényleg a semmiért futkoztat körbe-körbe amúgy. Boss is office. De várjál már. A lépcsősöt is felszedjük. Megjött a This was our second figly. My Inner Yes, I remember it too. The past is truly a Completionist. wonderful thing. Why does anyone ever choose to leave it? Nem Keep megyünk going. arra. Ha kell a bossos. Ne! Lejöttünk, ezért nem tudunk a boss iroda. Oh. Ennyit a completionistről. Mindent elcsasz a narrátor. This is it. The very first one we found in the exhibit where I introduced you to the Ja, figurines. tudom. Oh, I want more memories, Stanley. I want to keep going. És a What boss else is office-osat there? nem What is came szedtük before fel. this? Ó, igen. Az exhibit. Kicsit máshogy néz ki. Kicsit elborultabb, should I say? Vagy nem tudom. Hogy mondjam. Oké. A nagyot nem lehet összeszedni amúgy? Az mi komoly lenne, az is egy collectible lenne. Add ide. A legnagyobb Stanley Ring figurine, Stagli. Look, it's the terrible new content that we were originally sold on. I remember hating it back then, but time does put a rosy filter on everything. In fact, I dare say I'm actually quite fond of it now. Adsz még Look how much ugrásokat? fun the past is. Please. I want more memories. Azt hittem, hogy ha már ilyen fond memory, akkor ad ugrásokat, de nem adott. Elhasználtuk az összeset. Én úgy érzem egy picit, hogy valamit postponol a narrátor. Tehát lesz valami, amit nem akar elérni, és azért turkálunk itt a memory lane-be, meg azért megyünk visszafele mindig. Emlékezzünk a jóra, meg ilyenek. Valamit eltitkol, és nem tetszik. Oh yes, the two doors. Who could have forgotten that? A classic memory, this one. Minden túlreagál. Minden állomás egy achievement, úgy csinál. És az irodánk. For everything else, there was your office. Is Dolgozol. that else? Was there something that came before your office? There's something I feel I can remember. Itt kezdtük. Mi jött az iroda előtt? Yes, I'm remembering something now. I A remember munka. before this whole story got started. Back then I was different. A rendelés. I used to make big decisions. I was passionate. I was skeptical. I weighed each decision with profound thoughtfulness. And then somewhere along the way, I stopped making decisions. I became lazy. And I came up with a character named Stanley to do my thinking for me. He would make the decisions. He would decide which way to go. I would cheer him on as he collected figurines for no reason. Why did I invent Stanley? Was I lonely? Yes, perhaps that's it. Perhaps I needed to imagine I had companionship. And Stanley really did make for a wonderful companion, even if he was a fiction. But I suppose it's grown old. I want to think for myself again. I want to go back to how it used to be. Yes, I can be on my own again. I can do it. I'll be stronger this time. I'll take care of myself. I don't need Stanley anymore. Oh, but he truly was so much fun to play with. You know what? Since we're in the memory zone, how about one more good memory? Let's go back just once and give Stanley one more run of the office, and then I'll retire him for good.
I did enjoy telling his story so very much. Okay, here we go. This is the story of a man named Stanley. Wow. Oké. Azt mondta a narrátor, kicsit adott a lore-hoz, hogy miért találta ki Stanleyt. Stanley egy kitalált figura, ugye? Magányos volt. Egyébként sok dolga volt, meg fontos és nagy döntései, és ezeket meg is tudta hozni. Aztán egy nap, mikor már nem akarta, erre kitalálta Stanleyt, hogy majd ő meghozza a döntéseket. És nézte, ahogy megy, elég fun volt, meg ilyenek. Azt mondta, hogy ad még egy runt, így az office-ban, és utána Stanley nyugdíjba megy. Nem nyugdíjba, hanem feladja ezt az egészet. Egy utolsó run? Miért van minden szétdobálva? A meeting roomba megyünk. Most akkor csináljuk meg amúgy megint rendesen? Mit szóltok? Egy utolsó run. Felszettem a vödröt. Gondoltam, felszedem az utolsó végigjátszásra, mert azért legyünk már nálunk a vödör, érted? A vödör, az a vödör, de ezzel nem fog kiengedni. Ki kéne neki amúgy, de nem fog kiengedni. Eltűntek a figlik, akkor nem megyek be a budiba. Ez a lift még minden nem tudom mit csinál. Kérlek, engedj ki a vödörrel. Azt mondta utolsó run, és azt mondta, hogy újra a saját irányításába veszi a dolgokat. Nem sokan vannak amúgy kirúgva. 2 volt odaírva? Talán. És fired. Pirate. Volt egy kalóz. Vagy nyomjuk be? Mert azt még nem néztük meg. Amúgy szerintem úgyse adna más endinget most. Hiába mondta, hogy utolsó run, nem utolsó run, nyilván tudom. De mindegy, nézzük meg akkor megint ezt a bekapcsolós témát, ezt a robbanóst. Mert ezt nem néztük még meg vödörrel. Csak vödör nélkül. És akkor ez lesz az utcsó. But at the last second, the bucket jumped in and pressed the button to turn on the controls. A vödör nyomta meg? In horror. Had this been the bucket's plan all along? Ez volt a vödör terve? To take over the machine and claim the power for itself? How could the bucket have betrayed him like this? Stanley was prepared to throw the bucket away in disgust when suddenly an image appeared upon the enormous screen. Birds. Silly birds. The control buttons became active again. Madarak. Tudunk váltani a madarak között? Stanley flipped through one video of silly birds after another, and then it dawned on him. This wasn't a mind control facility at all. Pingvinek! It was a facility for monitoring and surveilling silly birds all over the world. The mind controls were only a facade to disguise its true intentions. Had the bucket known this all along? Stanley marveled at the metal genius in his hands. The one who had pointed him towards this incredible discovery. A vödör zseni, majdnem olyan zseni, mint ezek a pingvinek, nézd meg. Found freedom because they spent the rest of their lives here in this place, flipping through live streams of the silliest birds imaginable. Nézzek, hogy mennek. Of all the possible paths his life could have taken, this one was surely the best. And Stanley was happy. The end is never the end. De nekünk most itt lesz a vége. Megint változott az office. Szóval lehetne még nyomni, de most mi itt be fogjuk fejezni, srácok. Ez végszónak, ez a pingvines cucc, ez szerintem nagyon aranyos volt, és tökéletes, és azt mondta, hogy Stanley boldog volt. Ez a végszó. Ó, nézzétek csak, megjelent egy epilógus, mert az exhibiten volt egy olyan rész, hogy epilóg, és mondta, felvetette az ötletet a narrátor, hogy milyen jó lenne egy epilógus. Ezek szerint most van. Feltehetőleg van még nagyon sok content egyébként a játékban. Most megint ugye változott az iroda, megjelent az epilógus, akárhányszor játsszuk újra, mindig találunk valami újat, mindig van valami new content, úgyhogy lehet rokkolni, srácok. Akit érdekel, az tudja játszani. Nem tudom, hogy fogjuk-e, vagy ha igen, akkor mikor folytatni ezt. Szeretnék más játékokat is tolni itt a csatornán. Na, egyelőre ennyi volt a Stanley Parable, de nagyon fun volt, én nagyon élveztem, remélem ti is. Zseniális ez a játék, még mindig egyébként. Most egyelőre ennyi, aztán lesznek más végigjátszások is. Legyetek jók, legyetek pozitívak, szevasztok!